Oda megy az ütés. Nem mondtál Móra, ne üssél, mert fáj. De meg megy, mert te úgy tudod, hogy... A piros sarokba! Csontra János. De ezt nem öt! Vince Patrik! Hogy üt ki engem a A kék sarokba! Kovács Raimond! Nem a Turi, figyelj! Kék főső, kék kabát, kék köpcső. Mit csinálják? Raimi! Menj már innen! Megfogod! De annak mondja azt az járbuksz! Na nem mondtad, amelyik kell tolok. Jó, már hagyjad már! Annak mondd, mert ez járbuksz, nem én! Én nem játszok akkor vele! Mestert tanítsó mestert! Ilyen Facebookra. Öcsém, fölteszed! A mutatványok! A YouTube-ére rakom fel. A mutatványok! Piros sarokba Vince Patrik! Kék sarokba Kovács Raimond! Ervin, köszönöm! Magad szerint ki fog nyerni? Kék sarokba! Piros sarokba! Piros sarokba! De ne nagyon Sarokba vajna. Ne üssem meg! Jobb sarokba meg a mester! Pusi! Most mi színő? Tényleg nem vagy! Csak Az egyenes, onnan Vigyál már! De meg hagyj az emberek balg már! Mindig beletol! Velem emberkedjél! nincs körnek tenni! De nagyon gyere. De te ősz nagyokat van. Hát valószínűleg miért? És van, és van! Nem menjél hátra! Én meg a kartnyom mutattam. Gyere már vissza. Na, itt egy kicsi velem! Miért a meccsről Én vagyok? mutattam a kartnyom. Jó, akkor maradj. Nem, nem, Elmegy hozzá. Az megy el. Azt mondta, oda megyünk, hova akarunk csak. elmegyek haza! Gyere, játszol, mert akkor ne játszol, más játszol! De nagyon! Anyának Adi, veszem én. Ne úgy amúgy! Így jobb. Úgy. Tényleg már úgy jobban lassan. Nem úgy csinálják arra! Kilépszésben! Jobb szélső balfarok. Velem Fiona. Gyere már ide! Na jó, akkor vedd le a kezdtük! Vedd le, hogy én vagyok! Jaj, ez a nagy mondható bulka. Jó, én ezzel nem verekszem! De kicsikét a... De nagyon tűnik! Hanem persze, pofát bele kell majd. Dob már a fasz! Akkor mit tudta megütöttél? Na most a... Ezután én vagyok! Gyapi Gyakran! és a piros felül. Kis malat. Kicsikétem ő! De látod, hogy nincs már tenni! A belefejezőben lecsek! Tudta végig el! Hova? Hoki, hoki. Allah hiszik a mokizó! Na, Geci, na. A gyapjaj! Megbasztam az anyját a milis! Ezzel kicsi, de én magam. Láttad? Én lecsapnám, én lekavarnám. Jó van, ne taníts már! Tant. Kicsikétem öcsi! Mi mennem Úgy vele? átad le a kapádnak. Add le kapát. Ne menjél, mert... Le, mi főzött már mondját, karcsi kumpit tettet. Ne üsd rá a fát! És várjad, és várjad. Geci, ma 4 perce megy. Most kapcsolok. Ez a kis tűzfa. Menj már arra, jó? Hova menjek arra, fasz? Egyszer len? Jobbra-balra. Fejedet húzzad, ne a testedet, a fejedet. Öcsi, csak a fej előre, oldalra, előre. És röpizd be, nem csak üt. Ez az. Mondom, jobban nem üt fel. Fejezd már be, Jancsika, mert megkötött a fejem a beszédet. Valdos egy jó volt! Most mutassák ki ilyet.